az előző rész tartalmából. A harmadik forduló első meccsén a Gengen Galaxy-ből Masamune küzd meg a Wildfang-el és Nai-jal. Masamune a Ray Striker-e gyorsaságára hagyatkozik, hogy kitérjen Nai B-jének támadásai elől. Nai ezért még erősebb támadást indít, hogy kiüsse Ray Strikert a harcból. Az arénát hatalmas robbanások rázzák meg, ahogy Horuseus ereje mindinkább a vereség felé lökdösi Strikert. Masamune majdnem feladja a reményt, de Jinga szavai észhez térítik, és új bátorságot öntenek belé. Jinga emlékezteti, hogy ha Masamune a legjobb akar lenni, akkor nem adhatja fel a harcot. Ezen felbuzdulva Masamune újra harcba vezeti Strikert, ám erőfeszítései nem elegek, és Nai ellentámadása túl soknak bizonyul Striker számára. A szerencsétlen B az aréna falában köt ki. Masamunét megtöri a vereség, és Nai megmondja neki, hogy az elbizakodottsága miatt bukásra volt ítélve. Jinga azonban most még elszántabban küzd meg Kiójával a következő meccsen, hogy kiegyenlítse az esélyeket és bosszút álljon. Örök riválisok. Vége a párbajnak! Striker a stadionon kívül! A győztes, Nai! A vezetés megszerzője tehát a Wildfang csapat! Ez már defi! Szép munka! Ez a fiú írtó jó! Nai rendkívüli harcos! Újabb bizonyíték arra, hogy a világ tele van jó bléderekkel. Pontosan ezokból rendeztük meg a Beyblade világbajnokságot. Hogy lehet ilyen nyugodt, igazgató? A Gengen Galaxy elvesztette az első meccset, és már csak egy esélyük van. Hikaru! Ne feledd, hogy nekünk semlegesnek kell lennünk. Egyik csapatot sem bíztathatjuk jobban vagy kevésbé, mint a többit. Igen, igaza van. Vegye úgy, hogy nem szóltam. Mindig emlékezz, Hikaru! Mire? A Phoenix-re! Tessék? Reménykednünk kell abban, hogy a halhatatlan madár valahogy megmenti a Gengen Galaxy-t. Ha? Hát, de tudja... Nem az imént mondta azt, hogy semlegesnek kell maradnunk? Ne bonyolulj részletekbe! Ha? Bocsánat, barátaim. Nyugi, Masamune, még nincs lefutva a kör. Csak most kétszer kell nyernünk, nem? Így igaz, Masamune. Jinga és a többiek még mindig itt vannak. Azért ne feledjük, hogy Kiója a következő ellenfél. Őt nehéz lesz legyőzni. Ha? De most Jinga száll ringbe. Ő tudira győzni fog. Jinga kontra Kiója meccs. Úgy hallom, hogy Kiója egy új spéci fogással készült rád. Alig várom, hogy láthassam. Hé, kinek az oldalán állsz, jó? Ha Jinga veszít, akkor a Gengen Galaxy bajnokságnak vége. Igen, tudom! Ha? Győznöd kell, Jinga! Nem veszíthetsz! Ha? Nem akarom. Nem akarom, hogy így érjen véget a pályafutásunk. Masamune, ne aggódj, megnyerem! Úgyhogy ne haragudj magadra, ez nem van rád. Túl gyenge voltam kint. A legelső nem lehet ilyen béna, lúzer! A legjobbá kell válnom. A legjobbnak kell lennem. A legjobbnak kell lennem! Hé, vegyél vissza! Bububububul! Nyertél, megnyerted a meccset, pajtás! Megnyerted nekünk! Kiütötted lent, kiütötted fent, tudtam, hogy erős vagy, de hogy így pofára ejteni Masamunét, ez oltári! Veled aztán nem lehet packázni! Mond, sohasem pihen a szád! És innen csak még jobb lesz, mert most jön Jinga, és ki olyan nagy csatája! Ez lesz Kiója első összetűzése Galaxy Pegasussal. Kiója testvér, tudnod kell Galaxy Pegasusról? Csendet! De el kell mondanom, hogy ő más, mint Storm Pegasus volt. Galaxy Pegasus egy sokkal... Te, Benkei! Háborgatod a nyugalmamat, és azt nem csípem. Végre eljött a pillanat, hogy szembenézzek Jinga Galaxy Pegasusával, és óriási meccs lesz. Indulás! Hátsókat a székre, mert kezdődik a Gengen Galaxy és a Wildfang második mérkőzése! K
Köszöntsük a Wild Fang csapat vezérét, a vonyító szelek és pusztító tornádó királyát, Kioját! És ellenfelét, a japán Gengen Galaxy csapat fejét, a fiút, akinek szárnyas lova bejárja a messzi galaxisokat is, Jingát! Mindent bele, Jinga! Te vagy a király, Jingi! Ha? Te merre jársz, Masamune? Jinga harca mindjárt elkezdődik. Ó, igen! Neked is bíztatnod kell őt. Igen, számítok rád, Jinga. Eljött a perc, amire vártál. Remélem, készen vagy. Dumálj csak, ha akarsz. Nekem csak annyi mondani valóm van, hogy biztosan én fogok nyerni. Azt csak szeretnéd. Te vesztesként fogsz távozni. Ho-ho! Tüzes találkozás a Beyblade világbajnokságon! Kioja, aki megnyerte, de egyből visszautasította a jogot, hogy Japánt képviselje, most itt van, hogy megmutassa az erejét! Ellenfele pedig Jinga, a világklasszis bléder, aki most a kiesés szélén áll. Ha bent akar maradni, nyernie kell! Bár biztos oda-vissza fújjátok őket, azért bemutatnám előtte a játékosok béjeit! Kioja béje egy Rock Leon, a hangosan üvöltő oroszlán! Jingáé pedig a Galaxy Pegasus, a tágas égboltot átszelő szárnyas paripa! Én készen állok, ha te is! Én szintén, Jinga! A beszédnek vége, fiúk és lányok! Ha mindenki felkészült, akkor... 3, 2, 1! Hasítsatok bele! Ugorj rá, Leon! Támadás, Pegasus! Egyből maximális erővel küldik! Itt nincs kegyelem, gyerekek! Pegasus és Leon most méricskélik egymást! Várják a pillanatot, mikor támadhatnak! Most kapd el, Pegasus! Oroszlán vihar erőfal! Ki olyan nem viccel? Azon nyomban spéci fogással nyit! Örülök, hogy nem játszol! De ezt vedd le! Ne állj meg! Pegasus nyers erőből áttört Leon tornádóján! Emeld a levegőbe, Pegasus! Ez az! Csak így tovább, paripám! Kioja! Harcolj már! Pegasus rendületlenül támad! Akár egy megvadult Mustang! Tömlepes! Még sohasem szorították vissza Kioját ennyire. Nem szorítják vissza! Csak lassan indul be ez minden! Innen kicsit máshogy néz ki. Kioja igen, csak élvezi. Ha. Hogy tetszik, Kioja? Hogy tetszik? Nagyon! Piszkosul élvezem, Jinga! Minden harcnak ilyennek kéne lennie! Hogy miket beszélsz? Ilyenkor jut eszébe nevetni. Az nem jó, túlságosan nyugodt. Ezt telibe találtad, Nye? Tényleg úgy tűnik, hogy Kioja élvezi a harcot. Az afrikai előmérkőzéseken gond nélkül eltakarítottunk mindenkit. És a VB első két körében sem volt senki, aki előhívta volna Kioja teljes erejét. Kioja boldogsága érthető. Végre egy olyan ellenféllel küzd, aki állja a sarat. Jinga, a veled való harc az egyetlen oka annak, hogy eljöttem ide. Úgyhogy légy szíves. Mutasd meg, hogyan tudsz támadni, jó? Szívesen! Pegasus! És most? Még meg sem rezdült. Ebben rejlik Leon hatalma. A védő ereje olyan, mint egy tömör acélfal. Leon! De egy pillanatig sem vár, ha támadni kell. Igen, de nem azért, mert Leon támadó béj, hanem mert ilyen Kioja személyisége. Ez igaz, mert Leon engedelmeskedik Kioja akaratának, pont ez az. Csak ne vaj kudarcot, Jinga. Jó, így tovább! Add az odorszó, mondd valamit! Gyerünk, Leon! Pegasus! Igen, jól alakul. Látsz,
látszik, hogy Jinga az erősebb Blader. Ha így folytatja, akkor biztos ő fog győzni. Ne kegyelmes, Jinga! Mutasd meg nekünk az erődet, amit az őrült edzéseiddel szereztél! Itt a perc! Ezt figyeld ki, Kiyoya! Az én beszáll! Következik Galaxy Pegasus spéci fogása! Pegasus! Hulló csillag támadás! Most mellé nyúltál! Mi? Igazi oroszlán vihar erőfal! Ez más, mint az előző oroszlán erőfal! Pegasus! A hulló csillagtámadás nem vált be! Miután több ellenfelet legyőzött, Pegasus péci fogása hatástalanul pattant le Kiyoya Lionjáról! Jinga! Mi történt ott? Ezt nézzétek meg! A mostani oroszlánvihar erőfal 158%-kal erősebb volt, mint a régi! Ez oltári Kiyoya! Én vagyok a tornádó királya, Jinga! A tornádok mesterévé váltam! Mi? Mondd meg nekik, Kiyoya testvér! Biztosan a viharok völgyében végzett edzésre gondolt. Igen. Milyen viharok völgyében? Még azelőtt jártunk arra, hogy te hozzánk csapottál volna, Benkei. Szörnyű ez a homokvihar! Szóval te innen származol? Igen. Még néhány perc és elérjük a völgyet. A viharok völgyének hívják. Megjöttünk. Ez a viharok völgye. De itt nincs semmi. A viharok nélkül nem szól semmiről ez a völgy. Ez nem igaz. Én nem látok semmit. Ha megyünk még egy keveset, akkor majd fogsz. Várjatok! Wow! Öten vannak. Jó kis nap a mai. Ez már bámulatos. Igen, de régen nem volt ilyen sok forgószél. Elég furcsa. Azt mondják, hogy a globális felmelegedés, vagy a széndioxid az oka, vagy valami ilyesmi. Hová mész, Kiyoya? Ne! Nehogy közel menj! Még innen is érezni, milyen veszélyesek. Ne nevettessetek! Nem azért caplattam ennyit, hogy távolról figyeljem a tornádót. Kiyoya, ne! Ennek elment az esze! Hanem, hogy a tornádó mestere legyek! Szóval ilyen egy igazi tornádó! Kiyoya! Tépd szét, Leon! Ne! Kiyoya! Kiyoya! Nem jó. Következő! Hagyd abba, Kiyoya! Lehet, hogy legközelebb nem úszod meg! Akkor is a tornádó mestere leszek! Ne, Kiyoya! Hogy van ez? Már értem! Hasíts bele! Ez nem ugratás? Ez az én Kiyoyám, kicsikém! Mondd, mi a hézak, Jinga? Ennél jobbat nem tudsz. Úgy tűnik, hogy felcserélődtek a szerepek. Most Kiyoya támad szüntelenül! Pegasus! Pegasus visszatámadott! Úgy tűnik, a Jinga elszántsága egyáltalán nem roppant meg! A meccs csak most kezdődik! Igazi oroszlán vihar erőfal! Nincs menekvés! Pegasus! Pegasus ellentámadása eredménytelenül zárul, illetve hogy fontosabbak legyünk, még erősebbé vált! Való igaz.
Sokkal erősebb, mint amikor én harcoltam vele. Még ne írj le! Tsubasa, mi van veled? Jól érzed magad? Igen, nincs semmi baj. Képes vagy rá, Jinga? Tsubasa! Igazi oroszlán vihar erőfal! Leon támadásai gyorsak, kegyetlenek és pontosak. Pegasus azonban még mindig a stadionban van. Ugyanakkor rengeteg energiát használt már el. Igen, így csinálják a profi Kiója. Üsd és ne sajnáld! És képzeld, van még ebből bőven. Ó, vagy úgy. Kiója arra a húzásra készül, amivel legyőzte az indiai képviselőt. Kiója! Megpróbálhatod, de engem nem üt ki olyan könnyen! Nincs több játék, Jinga! Most lerendezzük az ügyünket! Benne vagyok! A legjobb dobásodat várom, Kiója! Harcosok! Igen, igazi vetélytársak! Menj, Leon! És itt jön! Leon új üvöltése mindjárt beteríti az arénát! Egyre magasabbra ér! Akkor én még magasabbra megyek, ezt figyeld! Pegasus! Nézzétek! Pegasus még magasabbra tört! Lehet, hogy az égen Pegasus szárnya elég előny biztosít majd neki! Na, most köröz le! Azt hiszed, hogy most lenyűgöztél? Mi van? Ha. Leon! Igazi oroszlán vihar erőfal! Ha. A levegőben aktiválta az erőfalat! De mire készülhet vele? Gyerünk, emelkedj, emelkedj, Leon! Leon ismét az élen! Az oroszlán még Pegasusnál is magasabbra emelkedik! Spéci fogás! Oh, mi? Most akarod használni? Oroszlán király fordított szakító lökés! Oh, ah! Jinga! Te vagy a Blader, Kiója! Élvezed? Rosszabb is jött már! Huh? Pegasus még mindig pörög! Pegasus! Nem lesz rá képes! Ha? A fordított szakító lökés igazi hatása csak most kezdődik! A Pegasus! Pegasus forgása egyre lassul! Ez egy... visszapörgés! Ha? Mivel Leon fejjel lefelé áll, a tornádó forgás iránya is ellentétes lett, amely lecsökkenti Pegasus forgását! Menj onnan, Pegasus! Nem menekülhetsz! Nem tűnik el! Állati! Ezt a spéci fogást sajátította el a viharok völgyébe! Mindenkit levesz a lábáról ez a Kiója! Neked befellegzett! Ezúttal én fogok nyerni! Milyen gigászi erő! Ne add fel, Jinga! Küzd, Jinga! Húzz bele, Jinga! Ha most kikapsz, akkor vége a Gengen Galaxy-nek! Kérlek, ne hagyd, hogy már is kiessünk a világbajnokságból! Harcolj! Igaz! Nem engedhetem, hogy már is vége legyen! Ők bíznak bennem! Még ne szállj ki! Pegasus! Jinga! Vége van! Most rögtön befejezem a harcot! Azt felejtsd el! Nem fogjuk bevégezni! Azt nem engedem! De mindkét fél a földön fekszik! És nézzétek! Mind Pegasus, mind Leon! Versenyben van még! Jinga! Kiója! Visszatérek, Kiója! Helyes! Jöhet az igazi leszámolás! Ah!
Kiója! Jinga! Ah!